Lázas készülődés zajlik Udvarhely főterén, épülnek, szépülnek a faházikók, ahová nem sokára több mint 70 környékbeli kézműves és termelő költözik be portékájával. A december 15-e és 23-a között zajló, immár harmadjára sorra kerülő karácsonyi vásáron 26 házikóban és mintegy 30 standon kínálják majd az ünnepi kellékeket, lesz forralt bor, kézzel készített karácsonyfadíszek, de ízletes helyi termékeket is meg lehet majd kóstolni. Annál is inkább, hisz ezúttal a havonta esedékes hagyományos helyi termékek vásárára is itt kerül majd sor, ahol jó esetben az ünnepi menü alapanyagait is megvásárolhatjuk. A rendezvény első napjaiban egészen december 19-ig csak vásár lesz a főtéren, azután 20-ától 4 napon keresztül ünnepi műsorral hangolódhatunk a karácsonyra. Napközisek, iskolások lépnek majd fel, de a boróka és kékiringó táncegyüttesek is elkápráztatják majd a vásárra látogatókat. Az esemény sorozat egyik legfelemelőbb pontja lesz a Szentegyházi Filharmónia koncertje, melyet a ferencesek templomában tartanak. Udvarhelyszéki és csíkszéki betlehemesek előadását csodálhatjuk majd meg, de a nyugdíjasok önsegélyző pénztárának tagjai is előadással kedveskednek a közelgő ünnepek alkalmából. Az eseményekbe bekapcsolódnak a város kulturális intézményei is, ahol szintén különböző programokkal készülnek. Hétfőtől lezáródott a polgármesteri hivatal előtti útszakasz. Itt nekifogtak a polgármesteri hivatal emberei a karácsonyi vásár kisfaházainak az építéséhez. Ez majd csütörtöktől, péntek délelőttől lezáródik a Vár utca, ahol az élő Betlehem fog felépülni. Ezúton is kérjük a városlakók megértését a kisebb forgalmi fennakadásokhoz, de próbálunk az ünnephez kötődően egy megfelelő helyszínt, megfelelő alkalmat, megfelelő környezetet kialakítani. A program nagy vonalakban elkészült, de még tart a pontosítás, ezért a részletekre még visszatérünk, addig is ne feledjék, hogy a polgármesteri hivatal Betlehemes Jászol elnevezésű pályázatára még mindig lehet jelentkezni. A Szent Család üzenete a karácsonyban témával meghirdetett kiírásra bármilyen természetes anyag felhasználásával készült alkotásokkal be lehet nevezni. A pályamunkákat a karácsonyi vásáron fogják kiállítani és díjazni.